Sokan úgy készítenek tartalmat, mintha mindenkit meg kellene győzniük. Azt szeretnék, hogy minden vállalkozó, minden érdeklődő és minden potenciális vásárló azt mondja, ez nekem szól. Csak hogy pontosan ez a probléma. Ha mindenkihez beszélsz, valójában senkihez sem beszélsz igazán. Gondolj csak bele, ha készítesz egy videót AI-ról, marketingről, YouTube-ról, vállalkozásról, és közben kezdőknek, haladóknak, cégtulajdonosoknak és tartalomkészítőknek is ugyanazt próbálod elmondani, akkor a legtöbb néző egyszerűen tovább görget. Nem azért, mert rossz a videód, hanem azért, mert nem érzi, hogy hozzászól. Én is elkövettem ezt a hibát. Sokáig azt gondoltam, minél több emberhez szólok, annál nagyobb lesz az esélyem a sikerre. De a valóság ennek pont az ellenkezője volt. Amikor elkezdtem egyetlen ember problémájára koncentrálni, sokkal könnyebb lett tartalmat készíteni. És érdekes módon sokkal könnyebb lett ötleteket is találni. Már nem azon gondolkodtam, hogy mi tetszene mindenkinek, hanem azon, hogy mi segítene annak az egy embernek, aki ezt a videót éppen most nézi. Azóta a saját csatornáimon is ezt a szemléletet követem. Külön készítek tartalmat a Simplifiedről, külön a System.io-ról, és még ezeken belül is minden videó egyetlen problémára ad választ. Őszintén szólva, nekem is sokkal egyszerűbb lett így dolgozni. Régebben egyetlen videóba próbáltam belesűríteni mindent. Ma már tudom, hogy sokkal jobb egy problémát igazán jól megoldani, mint 10-et csak megemlíteni. Pont ezért szeretem a Simplified-et. Nem azért, mert mesterséges intelligenciával szöveget ír, hanem azért, mert ugyanabból az ötletből néhány perc alatt több különböző változatot is el tudok készíteni. Más üzenetet a kezdőknek, más megközelítést vállalkozóknak, más tartalmat YouTube-ra és mást Facebookra vagy LinkedInre. Így nem kell minden alkalommal mindent újra kezdenem, és ez rengeteg időt megspórol. Mert a jó marketing nem arról szól, hogy mindenkit meggyőz, hanem arról, hogy ez a néhány ember, akinek valóban segíteni tudsz, azonnal felismerje. Ez a videó pont nekem készült. Ha szeretnéd te is kipróbálni, hogyan készíthetsz egyetlen ötletből többféle tartalmat különböző célcsoportoknak, töltsd le az ingyenes PDF útmutatómat. Ebben lépésről lépésre megmutatom, hogyan használom a Simplified-et a saját tartalmaim elkészítéséhez, és hogyan tudsz sokkal gyorsabban, következetesebb tartalmat készíteni. A letöltési linket a videó leírásában találod.